35. évfordulója van a Székely Szövetségnek, a mai nevén a Bukovinai Székelyek Országos Szövetségének. Annak az első elnöke Fábián Gergely volt. És ő volt az, aki engem tulajdonképpen behívott a Székely Szövetség szervezeti életébe is. A néprajzi táborokat a szövetség alakulásakor már 35 évvel ezelőtt elindította Höfflernél Kelemen Emma, akkor még honismereti tábor néven, az első három tábornak óriási táborok voltak, annak ez volt még a neve. Utána Emma néni már betegen csinált néhány rendezőtábort, azután a Fábián Gergely megszólított engem, hogy egy egészen más néven, de hasonló feladatot, tehát az ifjúságnak a bevonását a hagyományőrzésbe nem csinálnám-e. A Gergely bácsinak nagyszerű ötlete volt, amihez amennyire lehet máig is tartom magam, hogy nem nagy létszámú táborokat, és bizonyos életkortól 15-25 éves korig, és arra törekedjünk, hogy nem csak hogy az utánpótlás legyen, hanem a vezetők utánpótlása is legyen. És azért talált meg engem erre a feladatra, mert egyrészt Emma néni mellett már magam is részt vettem ezekben a táborokban, akkor még csak oldalt, meg a mesemondó versenyben, meg a mese illusztrációs versenyben, tehát valahol jelen voltam ebben a dologban, nem csak itt van a családban való munkában. Akkoriban végeztem én az Iparművészeti Egyetemen, és a férjemmel, aki grafikus művész, ide költöztünk. Fiatal voltam, iparművész, hagyományokban jártas, megfelelő családi támogatással, akár a férjem által, akár pedig a szüleim, nagyszüleim és dédszüleim, és mondhatnám tovább, akik mind-mind a Bukovinai Székelység vezetésében dolgoztak, és ráadásul volt bennem egy nagy adag akarat is, hogy dolgozzak ezen a területen. Gondolta Gergely bácsi, fiatalon szót fog élni a fiatalokkal. Hát azóta eltelt 35 év, az felettem is eljárt, már nem vagyok fiatal, de remélhetőleg még valamennyire tudok a fiatalok nyelvén beszélni, legalábbis pedagógusként erre gyakorlatot szereztem valamennyire. Mostanában úgy néz ki a néprajzi tábor, hogy meg kellett változtatni az eredeti koncepciót. Mert Gergely bácsi azt akarta, hogy 4 éven keresztül ugyanazok a gyerekek, és folyamatosan vezetni be őket tulajdonképpen a néprajzosok feladatkörébe, tehát a gyűjtőmunkába és a minél nagyobb ismertszerzésbe. Ez azt jelentette, hogy az első napokban előadások voltak, aztán irányított látogatások idős embereknél, aztán rájuk bíztam, hogy keressék meg azokat az idős embereket, akiktől érdemes gyűjteni, és ehhez a lányom, a Kontár Noémi készített egy olyan adatoló lapsorozatot, amivel nagyon gyorsan és mindenféle gyötrése nélkül, az idős emberek gyötrése nélkül lehetett gyűjteni. Ez azt jelentette, hogy nem kellett órákig kérdezgetni a bácsit, hogy hívták, meg hol lakott, meg kik voltak a szülei, meg hol élt, ezt mind előtte már felvezettük a papírokra, és a kiegészítő információkat kellett csendesen háttérből felírniuk a fiataloknak. Profi módon csinálták. Sok-sok tábor működött így. Aztán az élet megy előre, az idős emberek meghaltak, alig van már olyan, aki még Bukovinában született, és aki él, azok közül sem mindenki alkalmas adat közölnek. Tehát most már nagyon nehéz ilyeneket találni, de szerencsére még van egy-két olyan adat közölnek és alkalmas emberke, mint például Kakasdon a Zsuzsi néni, vagy akik Bácskába születtek már, ugye nem Bukovinába, de még nagyon élnek bennük ez az emlék, ilyen a Margit néni Kétyről, vagy a Lőrinc Gergely bácsi, aki Baján él, tehát egy-két ilyen ember még van. Nekem nagyon sokat segítettek a szüleim, és azok, akik az édesanyámhoz jártak, néprajzosok. Tulajdonképpen én hivatalosan néprajzot nem tanultam, hiszen az Iparművészeti Egyetemen végeztem meg a tanárképzőn, meg közoktatásvezető voltam, de a gyerekkoromtól mondhatnám, a konyhai kisszéken tanultam, Ortutai Gyulától, Domokos Pál Pétertől, András Fal Bibertantól, tehát azok, amiket a néprajzosok, akik olyan szerencsések, hogy járhattak ilyen képzésre, ott tanultak meg, az nekem beszélgetésekből sikerült ezt a szemléletet is megtanulni. Sokat segített nekem Kóka Rozália ugyanebben a dologban, és sok barátság is
ugye Csibi Kriszti, aki legelső néprajzi táborban is volt, volt vagy Fábián Évike, akit velem együtt indított el ezen az úton, Kóka Rozália, és máig is egymás segítve karonfogva járunk ezen az úton. Fábián Gergelynek az elképzelése, hogy 15 és 26 év közötti fiatalok legyenek, az nagyon helyes volt. Ugyanis akik most vezetők, mint például az Antal Zsolti, vagy ahogy említettem, Csibi Kriszti, vagy Mezei Zsuzsi, vagy Kontár Noémi, vagy Fábián Tamás, vagy akár a Kismódi Balázs, sorolhatnám a neveket, a néprajzosokat is, akik néprajzosok lettek, akár Lipphauser Edina és így tovább. Tehát ez egy nagyon-nagyon helyes dolog volt. Később egy kicsit lejjebb került a táborban meghívandó gyerekek életkora, tényleg általános iskolás korú gyerekekhez, de ezt én most már nem helyeslem pontosabban. Azt szeretném, és az a célom, és ez működik is a régi táborosok segítségével, hogy az általános iskolás korú gyerekeket ott, ahol élnek, laknak, ott képezzék. Ez nagyszerűen megy például Garán is, vagy Kakasdon, vagy Izményben, vagy Bonyhádon. Tehát szeretnék visszatérni, és az utóbbi két évben vissza is tértem ahhoz, hogy felnőtteknek és fiatal felnőtteknek a képzésével foglalkozzon a Székely Szövetség néprajzi tábora. Tulajdonképpen a Székely Szövetségnek a tagegyesületei ugyanezt a munkát végzik és végezhetik is. Ők indítsák el a fiatalokat, az általános iskolás korú gyerekeket, és a közülük kiválogatódott, akár később vezetésre is alkalmas fiatalok legyenek azok, akiket szinte csak is kizárólag előadásokkal képezünk arra, hogy irányítók lehessenek és tovább vihessék ennek a kultúrának az őrzését. Úgyhogy ezt egy ilyen két részre bontanám. Egyrészt a helyben tanított általános iskolások, másrészt pedig a belőlük kiválogatott emberkék, akikből remélhetőleg valamikor majd a vezetők lesznek. Nekik pedig a tudását kell, meg a látásmódját, meg a szemléletét formálni, és ez most a nagyon nagy feladat. Úgyhogy az idei évben például az volt a koncepció, hogy mi volt a vezérfonal a bukovinai székelyek életének, mi az, ami megtartotta őket. És akárhány öreggel, vagy idős emberrel, vagy akár nagyapámtól is hallottam, hogy ha nem lett volna hitünk, elvesztünk volna. Ezért hívtam meg Keresztes Andort is többek között a táborba, hogy beszéljen erről, a hitéletéről a bukovinai székelyeknek. Ezért vagyunk kapcsolatban Barta Zsolttal, a táncos papunkkal, és ezért hívtam egy hitoktatót, akinek szintén vannak székely, a Modéfalvi gyökerei, hogy meséljenek arról, hogy hogyan is lehet közeledni ehhez a vezérfonalhoz, ami által képesek vagyunk megérteni a gondolkodásmódjukat, az életmódjukat, a mintakincsüket, a dalaikat, az énekeket, a meséket, akár a gazdálkodást is, hiszen mindez erre a vonalra föl lehet csatlakoztatni, és nagyon fontos irányvonal lesz a kutatáshoz is ez a dolog. Tehát ezért az idei év a tematikus dolgaival együtt, tehát hogy éneknapja, a népviselet napja, ahol Fekete Sebestyén Ibolya segített nekem nagyon sokat, és nagyon-nagyon szeretek vele dolgozni.
mert ő teljesen megértette ezt a szemléletet, és követi, és nagyon-nagyon jó, hogy büszke vagyok ő rá is, hát néprajzi táboros ugye ő is. Tehát látok, de én nem mondhatom azt, hogy nincsen utánpótlás, hiszen látom azokat, akiket az elmúlt évek alatt több száz fiatalt, akit tanítottam, hogy közülük nagyon sokan folytatják ezt a vagy a vezetésben, vagy otthon a családjaikban. Tehát, hogyha a hagyományőrzők ezeknek a fiataloknak a családjaiból kerülnek ki, a majdani néptáncosok, énekesek, mesemondók, vagy kézművesek, már nyertem. Úgyhogy én ugye a 70 éves koromra elmondhatom azt, hogy tulajdonképpen elvégeztem, ami rám kiosztatott, úgyhogy nyugodtan foglalkozhatnék magam is az alkotással, ha lehetne, de még mindig nagyon-nagyon sok feladatom van, hiszen szerencsére megkeresnek nap mint nap kérdésekkel, hogy ezt hogyan kell megvarni, erre milyen minta illik, egy bizonyos életkorban milyen színűt érdemes viselnie, vagy viselt valamikor, hogyan kötötte a kendőjét régen egy bukovinai székely.